választanom kellett egy új partnert, és ez most a Ferencvárosi. Ismerkedünk a Liszttel. Idei évtől van ez, ugye tavaly még volt abban még egész szezonomban. Ezt mindenki nagyon szerette, azt a Lisztet, hiába nem volt olcsó, de nagyon... Legalább Liszt volt és a legjobb Liszt volt. Így van, Ennyi. egyébként igen. Illetve hát úgy mondom, hogy 5 kilós, mert ugye nekem nagyon fontos az, hogy 5 kilós legyen a Liszt. De kilósban, ami most van, az országban szerintem a Piszkely a legjobb. Azt mondtuk, nem beszéltük? Még nem? Legyen akkor ebből egy? Akkor ő mondanak számot. A két vasárokban ugyanaz. Kettő darabot benne van. Rendes nincs, van vele keverve? Van, és teljes különös tönköly liszt is van benne, abban van a kovászos.